November 24-én kiválasztást tart a Ferencváros férfi kézilabda csapata. Itt a lehetőség tehát a 2003 és 2007 között született fiúk számára, hogy csatlakozzanak az ország legismertebb klubjához. A Fradi filozófiájából adódóan a legtehetségesebbek könnyen a felnőtt csapatig, sőt a válogatottságig is eljuthatnak. Útjukon pedig elismert szakemberek kísérik majd őket. Szeretnénk megtalálni esetleg olyan rejtett tehetségeket, akik nem kerülnek a felszínre. De hát most van például egy játékosunk, a Burony Bence, őt egy ilyen serdülő országos másodosztályú kupán vettem észre. Hát ő egy 2 méteres, 120 kilós beállós, és hogyha oda én nem megyek ki, akkor mai napig Miskolcon van. Tehát azért szeretnénk ezt a kiválasztott, ami több más egyesület is folytat, hogy esetleg megtaláljuk olyan játékosokat, akik szívesen jönnek a Ferencvárosba, és komolyan kézilabdázának. És van legalább 5 olyan serdülőkorú játékos, akit már serdülőben nem játszhatunk, hanem ők már az IFI-be játszanak, meg az NB2 felnőttbe. Sőt, még volt, aki már játszott az NB1 felnőttbe is. Tehát itt a kiválasztás alapján, ha látunk valakiben tehetséget, akkor az adott korosztályhoz irányítjuk, és akkor onnan kezdve pedig dolgozik nálunk, és nyilván, hogy folyamatosan figyeljük a fejlődését. Vagyok a Ferencváros tagja, az Fradi családnak. Tényleg ez egy nagyon jó közösség, mindenki ismer mindenkit, mindenki jobban van mindenkivel. Van egy külön készfogás is, amit mindenki ismer itt Fradin belül, és tényleg mindenki szurkol a másik sikeréért. Én a Plerből jöttem ide, és az IFI csapatnak vagyok a tagja, és a felnőtt csapattal edzetek nap mint nap. Az volt a szerencsém, hogy már több játékost ismertem, és egy balatoni táborba kerültem a Fradihoz, és már ismertem korábban őket, és így segítettek, segítőkészek voltak, mindenki kedves volt, és így könnyű volt beilleszkednem oda is. Én a Csanádiba kezdtem a kézlabdát, onnan igazoltam ide 2012-ben, azóta vagyok a Ferencváros igazolt játékosa. Játszottam utánpótlás bajnokságokban, ezek után serdülő bajnokságokban, idén pedig IFI 1-es korosztály és NB2 felnőttbe. Nagyon jól érzem magam, ez egy hatalmas család, megtiszteltetés itt lenni, öröm minden nap ide bejönni, mindenki ismer mindenkit, köszönünk egymásnak, nagyon jó a hangulat, nagyon jó a közeg. Itt kezdtem a pályafutásomat, az első edzésünkön 5-en voltunk, és abból épült ki ez az egész korosztály. Hát én végigjártam a ranglétrát, minden egyes korcsoportnál, minden egyes edzőnél megfordultam, és tavaly volt szerencsém bemutatkozni a felnőtt csapatban is. Ez szerintem remek, hogy ilyen fiatalon tudtam debütálni. Mellettem rengeteg fiatal játékos lett mai napig fönn a felnőttben. Jól kijövünk a felnőttekkel, nagyon segítőkész mindenki. Az edzői stáb is nagyon jó, szóval nagyon külön köszönet Horváth Attilának, hogy ilyen sok bizalmat szavaz nekünk nap mint nap. November 24-én irány tehát az Elek Gyula Aréna. A regisztrációval kapcsolatos fontos információk megtalálhatók a klub hivatalos honlapján. Most pedig íme, még néhány érv, miért érdemes csatlakozni a Fradi családhoz. Először is, hogy a Ferencváros az egyik legrégibb egyesület, a férfi kézilabdának is elég komoly múltja van. Szerencsére most már van NB1-es csapatunk. Komoly utánpótlás edzői gárda van, akik a gyerekekkel foglalkoznak, és úgy érzem, hogy minden lehetőség adott, hogyha valaki, vegyük azt, hogy kiemelkedő kézilabdás szeretne lenni, itt a Fradiban megkapja azokat a lehetőségeket, azokat a képzéseket, ami alapján ez megvalósulhat nekik. Én úgy gondolom, a Fradi egy világhírű klub, egész Magyarországon és az egész világon ismerik,
és kiváló körülményeket biztosítanak. Például most vegyük a kézilabdát, három kiváló csarnokunk van, kiváló edzőkkel is dolgozhatunk, mind női és férfi vonalon, és kiváló csapattársaim vannak, úgy érzem. Nagyon nagy megtiszteltetés is itt játszani, és van ráció itt felkerülni a felnőtt csapatba is. Nekünk is most az a célunk, hogy NB1-es bajnokságba, NB1-B-s bajnokságba kerüljünk, ezáltal segítsük a fiatalokat is, és itt tényleg szerepet kapnak.